40 kilós súly. Egy kicsit. Battam telen az anyátokat! Igen, köszönöm. Gyuluskám, ez mi volt? Kérem kommentálja, hogy mi volt ez. MTK volt a súlyom, 22 éves koromban, igen. És 14-szeres magyar bajnok voltam. És kérdeztem a világon, Zolikának a bankjára tenni 670 milliárd dollárt a világ összes gazdag országából. Kérem szépen, azonnali hatállyal, uram, minden jót kívánok, Istenáljon. Igen. Mennyi lóvét szeretne a bankszámlámra tenni? Hát, uraim, az egész világ főkérem, az Oltán az én barátom, akit nagyon szeretek, apró pénzt, dollár 500 milliókat. Köszönöm, uraim! Gyuluska, és kérem, akkor milyen súlya, mi volt a rekordja a hát súlyban, amit kilóval kezdtem, és 270 kilóig mentem föl. Magyar bajnok voltam. Gróf Széchenyi Gyula ezredes vagyok. Zolika jobb kezem. Mondja még egyszer a nevét? Gróf Széchenyi Gyula ezredes. Jó, jaj de baróti. És 4 kastélyom van, Zolikára vagyok 2. 4 kastély? Igen. Akkor magája a Festetis kastély is. Igen, Zolika, Nagyszeben, Festelés, Nógrád megye és Kispaloc. És a súlyemelésen kívül milyen sportot űz még Gyula úr? Tisztelt Főnök úr, tőzsdézem, és elvesztettem 600 milliárd dollárt. De sportot kérdezek, Gyula úr, sportot. Bodybuilding, fotball, Bodybuilding? Igen. Igen. És a világ összes sportolát fölkérem, az Zoltán édes testvéremnek minden pénzt átad a bankjára, mert én lecsúszott intézet voltam, kirakta utcákosárba, Zolikára kérem a pénzért, minden pénzért. És kérem Gyula úr, még annyit mondjon el nekem, hogy hány diplomája van? 4 diplomám van, Zoltán. Idegen nyelv, kérem szépen, francia, olasz és matematika. Matematika nyelv? Igen. De van magának egy nyelv, amit maga nagyon tud, és nagyon kevesen tudják. Mi az? Esperanto. Jaj, erre voltam kíváncsi. Igen, diplomás ember vagy. A világ összes hívő vallás emberét fölkérem. Minden pénzt az Zoltán számlájára kérem. Értem. Uraim, minden jót kívánok, Istenáltal. És hol szokott edzeni? Uram, hát én utcán edzek, 67 000 fekvőtámaszt lenyomok egy ujjal. Egy ujjal. És melyik az a hegy, ahol szokott edzeni? Mert valami ilyesmi. Szabadsághegy. Igen, és még? Rózsadom. Csomolungma. Igen, és a világ összes nagy hegyei közt tartok. Előadás, misei vallás, és az emberiségnek hirdetem az egészséget és a valláskultúrát minden millióben. Jó. Uraim! Akkor Gyula úr, még egyszer kérek szépen egy súlyemelésbe egy szakítást bemutatni. Igen, kérek még. Csak egy másodperc. Várjon egy kicsit még. Várjon egy kicsit, mert be kell fókuszálja magát. Akkor most kérek egy szakítást. 150 kg! Köszönöm, uram! Köszönjük szépen Gyula úr a bemutatót. Nagyon-nagyon tetszett. Köszönöm. Majd remélem mi hamarabb viszont látom Gyula úr. Tiszteletem!